Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg róla, hogy van ő, hogy telt a hétvége, egyáltalán mi történt vele, történt-e bármi. Szóval a kérdés az, hogy ez a szeretett személy hogy van, milyen gondolatai vannak, mi van a környezetében, ilyen kérdéseink vannak. És lássuk, hogy mit kapunk vajon, mit tudhatunk meg ebből. Úgy tűnik, hogy ő neki nagyon mély vágyai vannak, tulajdonképpen így fizikai szinten is vannak vágyai, de ugye a belsejéből eredő vágyak is vannak benne, tehát hogy így olyan, mintha így valakire vágyna, valakihez kapcsolódni vágyna, de látható az is, hogy nem tudja, hogy ezzel mit kezdjen, nem tudja, hogy ez a vágya, ez a kapcsolódás iránti vágya, ez mennyire megbízható, vagy mennyire hirtelen ötlettől vezérelt, de így mélyen lelkileg ő azért azt látható, hogy ez őt foglalkoztatja igazából. És én azt gondolom, hogy sok időt tölthet ezzel. Na, megnézzük a gondolatát, hogy mit tudhatunk meg erről. Elszomoríthatja az a belsejében lévő üresség. És itt megint azt mondom, hogy a 45 éves kor fölött mindenkinél elérkezik ez, kinél erősebben, kinél kevésbé, attól függően, hogy ki milyen feladattal születik az életébe, de mindenkinél jelentkezik, hogy elkezd befelé figyelni, elkezd befelé élni, elkezd tudatosodni benne az, hogy nem csak ez az élet van, már úgy értem, hogy nem csak ez a hétköznapok világa van, hogy létezhet valami más. Elkezdenek feltűnni neki dolgok, hogy milyen érdekes, hogy ennyi véletlen van, vagy milyen érdekes, hogy ez így történt, vagy már megint így történt. És ezek az érzések, amíg így benne vannak, ez egyfajta ürességet él meg ezáltal, hogy nem tudja a válaszokat. És ez indukálhatja benne azt, hogy valamiféle belső vágy hajtja, bár nem tudja, hogy hova és hogyan. A bíróra kérnék szépen. Ez a bizonytalanság, amit a bírónál, amit kértem rá, ez jól tükrözi, vagy visszhangra lehet abban, amit az előbb mondtam, ennek a visszhangja, hogy ő sokat elmélkedik azon, hogy például, ha van társa, vagy van egy személy az életében, aki számára nagyon fontos, és egyfajta iránymutató az ő életében, hogy az hogyan van, az miért van az életében, hogyan illeszkedik így a család fogalmába. Szóval nem egy ilyen tudatosan, hogy na, leülök és akkor elkezdek ezen gondolkodni, nem ilyen módon fordul meg a fejében, de valójában ezek körül járnak a gondolatai, hogy például miért nősültem meg? Vagy miért így történtek a dolgok? Vagy hogyan lehetséges, hogy ide jutottam? Vagy a munkahelyemen miért az történik? Történhetne másképp is. De itt valójában ezeknek a kérdések mögött igazából ilyen mélyebb összefüggések vannak. Lehet, hogy ez valakinél már tudatosul,
a másikaknál még nem. Azért mondom, hogy mélyebbek, hiszen ott van elől a lelkész, tehát itt valahol tényleg ilyen mélyebb összefüggéseket keres ez a személy, de akkor most a vágyra is kérdezek még, hogy a vággyal kapcsolatban. Mert az is benne lehet ebbe az egészbe, ami miatt ő ennyit gondolkodik, hogy testi szinten is megél vágyakat. Testi szinten is érzékeli ezt a vágyódást valaki iránt, hiszen itt vannak az érzések is, de az is látszik, hogy sorba történnek olyan dolgok, amelyek megakadályozzák ennek a megélését, vagy tehát a mindennapokban a megtapasztalást, és hiába van stabilan ott ez a benne lévő vágy az életében, valahogy mindig közbe jön valami, vagy az ő reményeivel, az ő elméjének, egójának az elképzelésével ez nincsen összhangban. Például lehet, hogy itt testi szinten vágyakozik valakire, de egyébként meg az egója azt mondja, hogy az úgy nem helyes, mert ez a helyes, meg az a helyes. És ez csak az ego, aki a belső gyermek sérüléssel foglalkozik, az tudja, hogy az ego az 7 éves korig fejlődik ki. Amit addig tapasztal a környezetében, a szülőknél, azt szerint éljük le az életünket. Ha tudatában vagyunk ennek, hanem egy 7 éves korú gyermeknek az észjárásával működik az agyunk, és ennek megfelelően élünk. És ezt nem én mondom, ezt pszichológusok sora vizsgálta és állapította meg évtizedeken keresztül, több 10 000 embernek a tanulmányozása során jöttek rá vagy jutottak el erre a megállapításra. Viszont ezt lehet korrigálni. Erre szoktam mondani, hogy érdemes belső gyermekkel dolgozni, hogy ne a 7 éves agyunk irányítsa már az életünket, hanem a felnőtt énünk. Mert szerintem mindenkivel előfordul az, hogy nem érti. Vannak ilyen ellentmondásokat, amiket nem ért, hasonlóan itt is. Tehát, hogy ő nem érti, hogy miért van benne ez a vágy, ilyen stabilan, ilyen kitartóan, amikor ő az eszével meg nem ezt szeretné. És persze, hogy ez aztán összeütközésbe kerül benne, nem is tudja, hogy mi történik, az érzéseit elnyomja, mert az nem passzol az ő elméjének a megfelelő gondolatokhoz, úgyhogy az érzés az megy a levesbe, a testi vágy megy a levesbe, mert az ego az más mond, igaz, hogy az beteg, tehát azzal nem foglalkozunk, mert az ego, és erről beszélnek most ezek a lapok, hogy ez a személy ilyen mély gondolatokat és mély érzéseket él meg valójában, de mindent felülír ezzel a gondolatmenetével, mert az valakinek, valamivel ütközik. Úgyhogy hát megnézzük, hogy ez hogy kapcsolódik hozzád, mert úgy látszólag van összefüggés, hogy ezt mondjuk ehhez a sok gondolathoz van neked közöd, de meg is nézzük, hogy hogyan. Úgyhogy a következő kérdés az az, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatosan, illetve milyen gondolatai vannak, ha rágondol a nézőre. Szóval ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, ez a kérdés. Ezt nézzük most meg.
láthatóan nem nagyon vagytok együtt, ritkák a találkozások, ritkák a beszélgetések. A múltban azért ez kicsit másképp volt, ott azért gyanítom, hogy többször voltak találkozások, és ezt, ha rád gondol, vagy erre gondol, hogy régen több volt a találkozás, és minden olyan finom, lágy volt, és kellemes, és jó volt, és időnként azt is megengedi magának, hogy csodás volt. Ez bizony pillanatnyilag ennek a hiányát, a veszteségét éli, ha rád gondol, és gondolataiban sokat agyal azon, hogy hogyan lehetne újrakezdeni, hogyan lehetne megújítani a kettőtöknek a kapcsolatát. És itt megint megjelent a vágy, tehát ott az előbb nem véletlenül mondtam, hogy gyanítom, hogy van köze hozzád, mert a vágyait, amit ott az előbb láttunk, amit elnyom, annak te lehetsz az indítója, az elindítója, de akkor itt megnézzük itt a veszteséget először, hogy mi az a veszteség. Hát a veszteség az, hogy lehet, hogy amikor találkoztatok, az egy váratlan, különleges találkozás lehetett, és ő abban az időben azt gondolhatta, hogy kettőtöknek így jó kapcsolat néz ki. Tehát, hogy megfordult a fejében, hogy kettőtökből jó pár lehetne, szépen tudnátok együtt lenni, meg is fogalmazódott ez valamilyen szinten benne, de valahogy úgy alakultak a dolgok, hogy ez mégsem jött össze. Megnézzük, hogy itt a katonatisztnél, hogy miért nem jött össze, miért történt itt eltávolodás. Miért gondolkodik ennyire? Lehetséges, hogy az eltávolodás oka az volt, a közvetlen oka, hogy ő elkezdte ezt a reményeit, amit ő szeretett volna, vagy amit ő kigondolt, azt elkezdte átgondolni egóval. Na és visszatértünk oda, amit az előbb mondtam, tehát hogy bekapcsolt a 7 éves gyerek, akinek az a tapasztalata volt, hogy ezt lehet, azt nem lehet. Ez egy túl nagy kívánság, ilyet nem engednek meg nekem, és ezt nem lehet csak úgy hátrahagyni, nem csinálhatsz csak úgy akármit, mert ott van a kötelességed, akár ott vannak azok a függőségek is, amit már azért fejlesz ki az ember fia-lánya magában, mert képtelen szembenézni a valósággal, képtelen szembenézni azzal, hogy ő már nem 7 éves, hanem fel kellene nőni, és ezért tenni is kellene. Egyszerűbb azt mondani, hogy hát nem lehet, mert a környezet, mert valaki ezt mondja, meg a másik, meg mit szólnának hozzá, ameddig találunk valakit, aki hibás a mi életünkért, addig mi gyermekmódban viselkedünk minden esetben. Tehát a felnőtt személy, a felnőtt ember, a felnőtt egyén abszolút tulajdonsága, hogy vállalja a felelősséget a döntéseiért, az elhibázottakért is, azt is, ha valamit elszúr, és akkor nem azt mondja, hogy a másik miatt nem tudok én ezt vagy azt csinálni, hanem azért, mert én így döntöttem, és ennek ez lett a következménye. És itt láthatóan ő nem tart ezen a szinten, és az is látható, hogy ő neki bőven jó lenne, hogyha egy ilyen belső gyermekgyógyításon részt venne, hiszen amíg élünk, ezt ki lehet javítani, amíg élünk, sőt, ez lenne a cél, hogy az unokáinknak ezt ne adjuk tovább. Mert minden, ami bennünk van,
azt a gyerekeink és az unokáink viszik tovább, és ők ugyanezt a nehézséget fogják megélni, mindenki kivétel nélkül, és ezt onnan látom legjobban azóta, meg különösen amióta oldásokat csinálunk, és megtapasztaljuk, hogy bizonyos reflexből vagy öntudatlanul végzett tevékenységek, az harmad, negyed, ötödíziglen lévő őseink kezdték el, vagy hozták be a családba, és mi csináljuk, hogy így reagálunk rá, hogy szembeszállunk a szülőkkel, a nagyszülőkkel, hogy direkt úgy viselkedünk, hogy ilyen akaratosak vagyunk, és ez nem mi magunktól, hanem azért, mert az ő lenyomatuk itt van bennünk, és ugyanígy adjuk tovább az unokáinknak, gyerekeinknek is, az unokáinknak is, és ők meg tovább. Tehát, hogy így viszik tovább a génjükbe, ezt hallja, hisszük, hanem ezt két oldalról is bizonyították, egyrészt a pszichológia, másrészt, vagy hát inkább így mondom, a szellemtudomány, másrészt pedig az orvostudomány, aki hát a genetikailag öröklődő betegségek is hasonló módon öröklődnek, mint amiről most beszélek, úgyhogy, és ez a személy még mindig hárít, ő még mindig ezen a szinten van, és ő sincs ezzel tisztában, hogy ez a hárítás, ez a menekülés, mint mondom, a függőségekben menekülés, az egyértelműen jelzi azt, hogy ő nem akarja, nem meri vállalni a felelősséget a tetteiért, és nem meri azt mondani, hogy hát bizony, azt ott másképp kellett volna. Na de megnézzük, hogy akkor a vágy az mit jelent, mire vágyna veled kapcsolatosan, ha gondolatait tekintjük. Őszintén szólva azt hiszem, hogy ő azt gondolja, vagy abban reménykedik, az a vágya, hogy azokat a nehézségeket, szomorúságokat, fájdalmakat, amit ő és te is megélsz, azt talán az égiek közbeavatkozása segít megoldani, vagy eltüntetni. Itt megint az én olvasatomban kijön ez, hogy imával talán, lehet, hogy ő imádkozik is, vagy legalábbis fohászkodik a maga módján azért, hogy változzanak, vagy hát, hogy segítséget kapjon, és biztos érkezik is válasz. Csak amikor ez a helyzet, amit itt mondtam, akkor egyszerűen nem tudjuk befogadni az érkező választ, nem vesszük észre, mert nem vagyunk azon a rezgés szinten, azon a tudatszinten, hogy ezt meghalljuk, meglássuk. Tehát itt mindenképpen az akaratnak kellene az ő részéről még hozzá meglenni, hogy ezt a vágyát, amit itt magában dédelget, meg itt a múltban dédelgetett, hogy ez így teljesüljön, ahhoz neki egy lépést, egy pici lépést kellene tenni. De ő ezt még nem látja sajnos. Na mindegy, majd megfogja. Szerintem előbb-utóbb mindenki meglátja, de megnézzük, hogy mit érez. Mit érez ez a személy a néző iránt? Erre vagyok kíváncsiak, hogy mit érez iránta. Láthatóan a gondolatait teljesen lefoglalja, de mit érez iránta? Ez a szeretett személy a néző iránt mit érez? Lehet, hogy megküzd benne az az érzés, hogy mi a valódi érték. És amit eddig annak hitt értéknek, azt hátra kellene hagyni, azt meg kellene változtatni, de egyelőre nem képes. Az előbb is ugye látszott, itt is azt mutatják a lapok, hogy
ő inkább a szokásokat, tehát a berögzött mintáit választja, azokat a hétköznapi rutin dolgait, amit ő minden nap végez. És én nem mondom, hogy könnyű, mert nagyon nem könnyű ezen változtatni, ezért mondom csak azt, hogy egy pici lépés elég ahhoz, hogy meginduljon a változás. Na itt a bosszúságra kérnék szépen, hogy aha. Hát tisztában van ő azzal, hogy ő neki a bizonytalankodását maga mögött kellene hagyni. És mint mondtam itt az elején, hogy ő tudja azt nagyon is jól, hogy ő neki az, amit ő értékesnek gondolt eddig, az bizony most már nagyon is változóban van is, és az irántad érzett határtalan szerelme, ezek a szenvedélyes szerelme igazából, az hát nagyon sok belső vívódásra ösztönzi őt. Hátra kellene hagyni a bizonytalankodást, az örökké sajnálkozást, a szomorúságot, és itt akár a mások hibáztatását is, amit mondtam, tehát ő valahol ennek hatására, vagy a te hatásodra ilyen érzésekkel és gondolatokkal van, és nagyon sok esetben például azért találkozunk személyekkel, azért jönnek létre ezek a kapcsolatok, mert a ti energiátok olyan, hogy ilyen gondolatokat tudtok kiváltani a másikból, vagy pedig a másik személy olyan viselkedést mutat, ami nektek mondjuk vagy irritál benneteket, vagy tetszik benne, de bármelyiket is csinálja, az bennetek is ott van, és mindannyiunk így vagyunk, minden párkapcsolattal, minden kapcsolattal, hogy akivel kapcsolatba kerülünk, azok valamilyen tulajdonságunkat tükrözik számunkra, de egy párkapcsolat nagyon élesen tükrözi, és olyankor, ha mi nem is tudjuk ezt magunkról, vagy például a szülőnkkel való kapcsolódásnál, ez nagyon jó példa itt általában a férfi, ha a férfi jön egy nő életébe, nagyon gyakori, hogy az édesapának a bizonyos tulajdonságait hordja magában, és azért, mert valószínűleg azzal nekünk vagy tudatosan, vagy felismertük már, vagy nem, vagy a tudatalattinkban ott van, és azzal nem tudunk mit kezdeni, nem tudjuk elfogadni az apának azt a viselkedését, és akkor azért jön egy ilyen szeretett személy az életünkbe, hogy az ő viselkedésén keresztül a szeretet energiájával képesek legyünk elfogadni, hogy így is tud viselkezni, de ettől még ő szerethető. És amikor erre így ráébredünk, hogy valaki dohányzik, iszik, de ettől még ő szerethető ember, mert egyébként meg aranyos, meg kedves, meg simogató a beszéde, vagy ahogyan rám néz, és ez emlékeztet így az édesapára valami közben, vagy valami módon, akkor így tudjuk azt kompenzálni, hogy akkor az apával kapcsolatos problémánkat, ezt így be tudjuk helyettesíteni, és azzal tudjuk feloldani. Tehát, hogy ilyen módon tart tükröt például egy másik személy, és nem azt jelenti, hogy most ha ő iszik, akkor én is iszok. Hát nem ezt fogja jelenteni, hanem azt, hogy mit látok én ebből, és ki volt ilyen az életemben, és akkor miért úgy. Jó, tehát hogy most ez így eszembe jutott, hogy ezt itt talán elmondom, hogy sokszor halljuk, vagy sokszor elhangzik így a kártya kirakásoknál, hogy tükröt tartunk, de így tart tükröt, hogy nem azt jelenti feltétlenül, hogy mi pont úgy viselkedünk, hanem hogy van valaki a környezetünkben, a múltunkban,
akivel kapcsolatban hasonló megéléseink voltak, és így a szeretet ereje lesz az, ami arra késztet bennünket, hogy megbocsássuk neki azokat a dolgait, amit tett, nem elfelejtve, hogy mit tett, egyszerűen csak megbocsátjuk, ahogy ennek a szeretett személynek is megbocsátjuk, és elnézzük, hogy ő ilyen. Ez a működés. No, akkor megnézzük itt a halált még, hogy mi az a változás itt, amit ő úgy látom, hogy nem tud egyelőre bevállalni. Igen, lehetséges, hogy amit mondtam, hogy értékbeli, hogy mi az értékes a számára, ebben nagyon nagy változtatásra volna szükség, amire egyelőre nem képes, mert nagyon régóta abban a hiszemben él, és ahhoz neki olyan dolgokat és olyan személyeket kellene hátrahagynia, például a családjában, vagy eltávolodnia, akivel ő nem képes. És ezek például így a horoszkópban is benne vannak. Vannak a le is felszálló csomó pontok, amelyek megmutatják, hogy milyen úgymond gyengeségünk van, melyik életterületen vannak, és hol vannak az életfeladataink, vagy sorsfeladataink pontosabban, és akkor itt ő neki valószínűleg így a családdal kapcsolatosan vannak ilyen nehéz feladatai, és ez mutatkozik meg. Tehát, hogy hiába van itt ez a szenvedélyes szerelem az irányodba, hiába vágyna a veled való együttlétre, sőt láttuk az előbb, hogy előfordulhat, hogy imádkozik azért, hogy ebből ez legyen valami ebből, de egyelőre ő maga már tudja, hogy ehhez olyan nagy dolgot kellene változtatni magában, amire ő nem képes, és inkább a megszokotthoz, amit másképpen komfortzónának is neveznek, inkább a szokás hatalma győz, és magában megállapítja, hogy jó, hát akkor maradjon minden így, mert, és akkor elkezd megint kifelé hivatkozni, hogy azért nem lehet, mert azért nem lehet, mert azért nem lehet, és mint mondtam, az a 7 éves gyereknek a viselkedése a miért nem lehet kategóriában, amikor másokat okolunk és hibáztatunk, és nem azt mondjuk, hogy azért nem lehet, mert én még nem tudok így dönteni. És ezzel is minden rendben van, ettől nem leszek rosszabb. Ha ezt így el tudom mondani, és el tudom magamat ilyennek is fogadni, mert hogy majd megérik az ember fia lánya, elérkezik abba az érettség, lelki és szellemi érettségi szintre, amikor bizony már meg tudja tenni azokat a lépéseket, amire szükség van. Na, és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a kettőtök kapcsolata, illetve az, hogy ő tőle mire számíthat a néző, ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat, mire számíthatod. Hát egyeseknél arra számíthat, hogy hamis ígéreteket hamis ígéretek hagyják el a száját, tehát, hogy jövök, majd találkozunk, majd ez lesz, majd az lesz, de valójában a tudata mélyén tudja, hogy ő fél azt megtenni, és ha azt ő megtenné, annak nagyon súlyos következménye lenne. Na és akkor itt a féltékenységre kérnék szépen. Ezt mondtam, hogy súlyos következménye lenne, viszont nagyon-nagyon sajnálja azt, hogy így a múltnak a csodás dolgait azt hátra kell hagynia, és azt kell megélnie, hogy az úgy nem működik, az úgy nem jól van, vagy nem úgy haladnak előre a dolgok, ahogyan az jó lenne. És még a hamisságra kérnék szépen.
lehetséges, hogy hamis ígéreteket tett, vagy a múltban, nem biztos, hogy az elkövetkezendő napokban szándékozik. Minden esetre látható, hogy itt ezekből az látszik, hogy ő neki ezekkel szembe kell néznie, hogy ő neki meg kell látni az igazságot benne. A taró a nagy arkánuma az igazságnak alapja, a 11-es nek az igazság, az isteni igazságot, tehát hogy ők, az isteni igazság az mindannyiunkat utolér, és ez olyan nekem, mint hogyha itt neki muszáj lenne beismerő vallomást tenni saját magának, hogy ő bizony nem, vagy tudatosan nem mondott igazat, tudatosan nem ígért igazat, tudatosan hazudott mondjuk, vagy füllentett, vagy ködösített néhányszor, és őszintén mondom, hogy most ahogy a Szaturnusz visszalépett így a halak jegyébe hátráló mozgásában, a látszólagos hátráló mozgásában, ez felveti eznek a lelki érettségnek, a lelki szembenézésnek, tehát hogy felelősségvállalás kérdését, úgyhogy ha valószínűleg most jut eszembe, de nem véletlenül erről beszélek, tehát hogy ez így nagyon fontos lesz a következő időszakban, mondjuk így, hogy jövő február közepéig. Lehetnek olyan energiák mindenkinek, akinek ezzel dolga van, hogy olyan késztetések lesznek belülről, hogy ezzel elkezdjen foglalkozni, vagy olyan események lesznek kívülről, hogy ő kénytelen lesz szint vallani és megmondani az igazat, és itt az látszik, hogy ő neki belülről lesznek ilyen megélései, akármennyire is fél ettől, ő neki szembe kell nézni magával. Mindenkinek, akinek a jegyek elején van valamilyen fontos bolygó, a nap-hold, azok érintettek ebben, tehát ilyen 1-2 fokon, azok érintettek, és azok erre készülhetnek fel. Van, akinek mondom kevésbé fájdalmas lesz, van, akinek fájdalmasabb lesz. Ezt tudjuk segíteni egyébként, hogy ne legyen fájdalmas, ez elé tudunk menni, és meg tudjuk könnyíteni a saját dolgunkat, hogyha bemerjük vállalni. És ő vajon bemerje vállalni, megkérdezem még itt a szerencsétlenségre, hogy ez mit jelenthet, hogy bemerje vállalni, vagy inkább ez tényleg szerencsétlenséget jelöl. Hát egyelőre azt jelenti, hogy szenvedélyesen szeretné ezt a találkozást veled, és lehet, hogy így már jó ideje itt van benne az ő gondolataiban, szeretne. Ezt határozottan tudom mondani, bár nem látom sok esélyt, hogy itt lesz találkozás, vagy sok mindenkinél ennek esélyét, de úgy gondolom, hogy lelke legmélyéről szeretné ezt, hogy megújítani. Nagyon nagy hatással vagy rá, akármilyen viszony is van köztetek, azt tudom mondani, hogy ez egy rendkívül erős energetikai kötelék köztetek, és hatalmas hatással vagy rá, és ezért hálás lehetsz te is, meg ő is, mert azért ez, én úgy gondolom, isteni kegyelem, amikor ilyen nagy lehetőséget kapunk arra, hogy fejlődjünk és előbbre jussunk, hogy amikor átmegyünk a másik oldalra, a láthatatlan létezésbe, akkor ott a boldog élet várjon ránk, és ne egy kevésbé jó, mint a jelenlegi, mert bizony az is lehetséges. Úgyhogy köszönöm, ha itt vagytok és megnéztétek ezt a videót. Ha úgy gondoljátok, hogy erről, amiről beszéltem,
vagy esetleg a kirakásról, vagy bármi másról szeretnétek velem beszélni, konzultálni, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Vannak ilyen belső gyermekkurzusaim is, egyrészt lehet ingyenesen elolvasni a blogon, ami a leírásban van, szintén a link hozzá. Azzal lehet kezdeni, hogyha úgy gondoljátok, hogy olvasgatok, de hogyha azt szeretnétek, hogy beszéljük meg, mert ott azt elolvassátok, de nem biztos, hogy tudjátok, hogy hogyan nyilvánul ez meg a ti életetekben, na erre vannak a tanfolyamok, amiket én csinálok, és itt az is ott a blog bejegyzésekben is megtalálhatóak, és ezek a tanfolyamokon megbeszéljük azt, hogy konkrétan a te esetedben mit jelent, milyen sérüléseid voltak, hogyan tudod ezt kiigazítani, és ez például 2-3 hónapon keresztül mindenkivel egyedileg egyeztetett időpontban, tehát ennek a tanfolyamnak ez a lényege. Az enyém ettől különleges, hogy én ott is használom ezt az érzések és gondolatok érzékelő képességemet, és így tudok nektek különlegesen segíteni. És nem az a 100 számra ledarált tanfolyamról van szó, hanem erről az egyediségről, úgyhogy, és mondom, februárig, akinek ezzel dolga van, elég feszítő energiák jöhetnek. Ha már egy ideje érzed, mert már ezen egy ideje már lehetnek ezzel problémák, akkor ne habozz sokáig, keresd nyugodtan. De ha megírod megírod, hogy milyen gondolataid támadtak ennek hatására, vagy hogyan éled meg ezeket a dolgokat te, azt is nagyon szívesen elolvasom a kommentben, ez a szó nem jutott eszembe az előbb. Szóval megírod a kommentben, azt köszönöm, és köszönöm a lájkokat és feliratkozást meg, hogy így támogatjátok a csatornát, hogy én tudjak adni nektek ilyen videókat, ti pedig úgy tudjátok ezt viszonozni, hogy valamilyen interakcióval honoráljátok. Lényegtelen, hogy milyen, már úgy értem, hogy lényegtelen, bocsánat, tehát a számítógép szempontjából, a YouTube számítógép szempontjából lényegtelen, hogy most az like-ban vagy kommentben érkezik, vagy feliratkozásban. A lényeg az, hogy ő azt nézi, hogy történik egy interakció, hogy van-e feliratkozó gomb, ott a kis harang be van-e kapcsolva, és akkor ezzel tudjuk egymásnak a számlát kiegyenlíteni, és így nem leszünk egymásnak adósai. Én erre törekszek, hogy én senkinek ne legyek adósa, ahogy a Lannisterek is mindig megfizetik az adósságot, én is ezen vagyok, hogy nem maradjak adós. Úgyhogy köszönöm mindenkinek, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!